Olvasópróba a Móricz Zsigmond Színházban. Egy olyan darabé, amely félig mese, félig musical, és általában 9-től 99 éves korig bárkinek ajánlják. A Padlást bemutatása óta csak a Víg Színházban több mint 1000-szer játszották, de a Móricz Zsigmond Színházban is bemutatták még 2003-ban. Az akkori előadásból hárman Horváth Margit, Jenei Judit és Tóth Károly ezúttal is szerepet kaptak. Gémes Antos rendező szerint egy klasszikus darabról van szó, amely nem szorul radikális újraértelmezésre. Vannak olyan részek, amiken érdemes kicsit maszatolni, vagy kicsit változtatni. Például én azt gondolom, hogy a robot, vagy hát ez a számítógép, amelyik volt a bemutatón, ez ma már teljesen mást jelent, máshol tart a technika. Ez talán érdemes használnunk, vagy érdemes a mai életünkhöz passzintani. Meg talán egy picit azt gondolom, hogy a teret azt nagyon jól sikerül használnunk, egy klasszikus bérházat sikerül oda álmodni, ami funkcionalitásában borzasztóan segíteni fog a musical kiállításához. A férfi főszereplőt Tart Dániel alakítja, akit a darabban rádiósnak hívnak. A rendező szerint szép feladat elé állít bárkit Kaszás Attila után megformálni ezt a figurát, ugyanakkor a többi karakterben is számos lehetőség rejlik. Talán a rádiós tekintetében Kaszás Attilának volt ez nagy híres szerepe. Ott van egy olyan súly, ami elég nehéz lehet. Ugyanakkor meg mindegyik nagyon jó szerep, minden szerepnek nagyon jó dalai vannak, és én igyekszem azokat a szerepeket is valahogy így a kollégákkal együtt majd felturbózni, amik az eddigi verzióban nem kaptak nagy lehetőséget. Horváth Péter, Stevanics Dusán és Presser Gábor padlása a Nyíregyházi Teátrum színpadán, Gémes Antos rendező, Boldizsár Zsolt díszlettervező, Mihak Gábor jelmeztervező, Fosztó András koreográfus és Csontó András grafikus közreműködésével elevenedik meg, amely a rendező szerint egy látványban és humorban gazdag előadás lesz. Én abban hiszek, hogy egy jó gyerekelőadás, az ma már családi előadás. Magyarul, ahogy egyébként a Disney működik, ahogy én a gyermekeimmel meg tudok nézni egy Disney nagy filmet úgy, hogy én is jól érzem magam, szerintem ma a színháznak ez feladata. Hogy ne csak az adott korosztálynak szóljon, hanem szélesítse ezt, és akkor járunk jól, hogyha a szülők is legalább olyan jól szórakoznak, mint a gyermekeik. A nagyszabású családi musicalt október 19-én mutatják be a Móricz Zsigmond Színház nagy színpadán.